Mondom, hogy járd arra a való, a véakaros tégla. Ez milyen tégla? Iton? Hülye. Vörös. Kanyarok, meg az szűk. Kanyarok? Kanyar tégla? Szányi, ez úgy sírtett meg. De akkor az kanyar tégla. Basz, ez így, persze. De hol dolgoztatok? Mert azt nem mondtam. Várj, már annyi, ja. De hol dolgoztatok? Helyen. Melyik helyen? Hagyj ezt már. Igen, de most nem mered megmondani, hol dolgoztatok? De helyen. De hol? Hát Kecskeméten? Nem sem mondom meg. Hol? Miskolcon? Miskolc. Hát te mondod, hogy dolgoztatok. Ez dolgoztam úgy Miskolcon. Akkor hogy? Mondom, hogy sehol. Kivel? Szólj már Zsájnak, ez olyan hülye hát. Hogy? Dolgozott valakivel Miskolcon. Ezt találtak, ez nem normális, mondtam, hogy csík hülye. Te mondtad az Ilyen előbb. hülyesége, ő azt mondja, kivel dolgoztam Miskolc? Én. Ez hülye. Nem is. Nem te mondtad, hogy valakivel dolgoztál Miskolcon? Ezt meg valakivel amúgy. Hát az előbb mondtad, nem? Ja már. Hol dolgoztál máma? Szobával Gödön. Na hát ezt kérdezem már mióta, hogy... Nyomták, nem dolgoztak, nyomták. Úr, Ott repül valami. Mi az a fia? az a Sziklóándi. Tényleg, az? Mikró. Ah. Mikrós nem repül. Ruszis. Hülye vagy Zsány. Minden, merre, minden fakja. Előre. Hol vagy most te fura? Téged kipulított. Azt kérjük. Nem voltál velük te? Adja meg a szolgálatot, tudod. Ura, fölforrott a sör. Fölforrott a sör a kezedben. Sör már fölforrott a kezedben. Átlak. Adjál már sört, ura. Mikor? Nem. Most veszed el tőlem. De hozod vissza. Nem, mert meg. Nem csak belőle. A haja. Mikor? Hol? De akkor az már ott van. Pedig az már ott van. Az már ide. Mi? Nem.
Akkor bontok egy újat. Egészségen lesz. Vedd már ki a másikat, hogy Nem soha elmondok, hogy széknek kéne lenni. hát de miért? Lehetne. Várj el, még Lehetne. nincsenek székek. Utána is gyerek, hogy hol, itt. De még lehet. Még hosszú székig kell ide. Szabódékol. Hát igen, mi nem akarod a szabódét. Székkel. Addig én eljutok, nem, majd megköteled. Ha itt lesz a buli, hozunk székiket. Jó van? Honnan? Na honnan? Szabódét. A Szündibe összeszedi este. Nincsen csak egy rossz asztal. Majd leszagáljuk, nem tudja felemelni. Nincsen csak egy rossz asztal. Azt akkor tüzeljük el. Szerintem gyújtsuk fel azt előtte. A ház előtt. Ha? Vagy akár a szalag. Aha. Szidul a tető is. A hét, az gyújtsuk fel. Leég a faház. Ha? Hova mész majd inni? Úgy mondtam. Nincs ez összed. Volt nagyon jó zene. Kukoricát miért dobtad el onnan? Mit csináltam? Miért dobtad el kukoricát? Csak csúnya. De van még egy, az nem csúnya. A másik. Mi? Tájolódott amúgy. Azt mondom, a másik kukorica az nem csúnya, csak az egy volt csúnya. A kukorica részem úgy. Kukorica rész. Tegyél kukoricát. Kula. Tegyél kukoricát. Kinek dagadtál kéknek? Föl van a fújózva. Van már azon izé? Ám, este egyre le kell vágom egyik. Szemek vannak azonnal? Kicsit befialva, honnan jön? Hogy rendben van, hogy szőrök állnak ki a tetejéből. Mi az? Akkor. Hallom, születünk rá. Hozzá már egyet, és nézzük meg. Egyet hozzá már, egy csövet. A másik oldalon önnek a hők a buszra. Jó van, majd őket nem várom meg, még ide érnek. Kéne hozol egy csövet. Mert nekem nem értek. A lőjét csak szétszedjük, mi van benne. Mennyi néznek? Hát de azért hozzá már egyet. Ez nem érdekel annyira. Ezeken elmegyírtok. Legalább nem futotod megenni. Na, hát akkor már téged is érdekel. Hozzá egyet, és szétszedjük. Milyenek a Nem szemekben? tudod, hogy a buszkola. Milyenek a szemekben, de bolond. Kérlek, majd a macskákat vidd el. Nem hiszem. Ha már Színi összecsomagolta őket. Jó van. Azt mondtad, viszed el, mert neked kell az élet meghagyva. Mondtam, hogy légy a hűtősztapot. Azt mondtad, elviszed a szódra. Nem azt mondja, hogy gödret a hülye. Akkor oda. Na. Hát akkor végig elviszed. Azt miről beszélünk? Na. Ma szólok, hogy gész. Hát azt mondod, náma vidd el. Ha nem viszed el, akkor leviszem hozzátok dobozba, lerakom a kapuba. Mindegy, majd ahogy hozzátok reggel. A macskákat. Hát akkor, Hova menj helyre? de kicsit Hova? kukába. Én nem dobom bele a kukába, mert érted? Nogatott fel a pucsinak. Nem tudom megint a söröm. Leteszem a kapuba. Hát nogatott kukába, egyáltalán. Jó van már. Mondjad már a faszomban. Utána sokat. Az mi az a kula? Mi?
Kula.